Mindannyian a Dream Trips International családhoz találkozunk, és minden hétfőn van egy Global Connect tréningünk európaiaknak. Minden egyes héten sokan csatlakoznak hozzánk, és nagyon örülnek azoknak a híreknek, amiket elmondunk nekik. És ez segít abban, hogy bármit el tudjunk érni ebben az üzletben. Most voltam egy Dream Tripen, nézzétek csak meg, milyen színem van. Beszélni fogunk majd erről is, nagyon jól éreztük magunkat itt Romániában, egy nagyon szép helyen voltunk. Lesz majd egy kicsi időm arról, hogy meséljek neked. Ez az utolsó nap, mielőtt hazamennék. Mint minden héten, ezen a héten is meg fogom mutatni nektek, hogy ki volt a top 10 értékesítő. Nézzük csak meg, hogy kik voltak ők. A 10. helyen Slavomir Angliából. Yeah. Just a moment, technique. I'm not on my computer. Van egy kis technikai probléma, mert ez nem az ő, nem a Florentin gépe, amiről csinálja. Ahogy mondtam nektek, nem vagyok otthon. So, we download the game in 1 minute. Let's talk about I can put them on my side if you want. Ki tudja tenni a Sούς is az ő képernyőjére. Ez nem az én kompjúterem. Köszönöm, Sούς, hogy segítesz. Nem tudom, mi történt. Pillanat. These are yours. Yeah. I've got them up for you. Okay, so I'll do it for you. Okay. Okay, Shush. Thank you very much. Köszönöm, Sούς. I don't know where you got to, bro. Shush. What is this? No. Shush. It's from July 15 to July 21. Yeah, it should be on the screen, right? No. Or is it the wrong one? No, it's all this. Oh, no. Sorry. No. Ez a régi slide volt. Okay, let me. Right one. Hold on 1 second. Everything was fine before we start, like. Minden rendben volt, mielőtt elkezdtük volna. Some things to fix it. I'm in the mountains right now. My connection. Fönt vagyok a hegyekben, és nem olyan jó most a kapcsolatom. Okay. A Sούς megpróbálja kirakni az ő szlájdjait. Thank you, everybody. Shush is good because a lot of. Szus, ez nagyon jó. These are still the wrong ones, right? Yeah. This delay is good because a lot of people came here. Those Right. were the correct slides, Shush. They were? Okay. Yes. all right. Shush, I can open it. Enable. Huh? Oh, you can? Okay, if you can do that, that's fine. You can- Let me just few seconds. Most megpróbálja Florentin megnyitni. No, I don't think. I don't think. Shush, you can do it. Okay, yeah, I got it. Perfect, Alright. Shush. Here you Okay. go. Right. The beginning, from the beginning. Akkor kezdjük előről. Okay. If you see me, guys. Yeah, we see you. You should be good now. Okay, bro. Okay, everything is good now. Thank you, Shush. Like always, you are right Köszönöm here. szépen, Sούς, mint mindig itt vagy nekünk. A joke. My upline is Otilo and upline is Shush. Tudjátok, az én felső vezetőim Attila és Sούς. Every time he has an answer for me.
Hányszor Sussal beszélek, mindig van nekem válasza. De valamikor azt mondja, hogy nem tudom, és nagyon szeretem őt ezért. Sus most itt van velem, és segít nekem. Úgyhogy folytassuk, elvesztettünk ezzel sajnos pár percet, de még többen csatlakoztak, úgyhogy ennek örülök. Tehát ők voltak a top 10 értékesítő, Slavomir Muravszky a 10. helyen, 9. helyen Karolina Banaszek Lengyelországból, 8. helyen Yusen Sun Hongkongból, Weice Csanka 7. helyen, Shu Ying-po 6. helyen, az 5. helyen Mi Upu Új-Zélandról, 4. helyen Hui Yuling Hongkongból, 3. helyen Cheng Ling Wang Hongkongból, nagy üzlet van Hongkongban, 2. helyen Marcin Dibowski Lengyelországból, és az első hely Yun Sun Hongkongból. Gratulálok mindannyiunknak. Nagyon sokan dolgoztak, hogy meg tudják ezt tenni, és mint tudjátok, van egy nagyon hasznos eszközünk, a Rapid-Funnel, és mindig van egy versenyünk, úgyhogy most augusztus 31-ig lesz egy olyan promóció, vagy van egy olyan promóció, hogy aki a legtöbb videót küldi ki, azok hűségpontokat tudnak nyerni. Aki az első helyen végez, az 250 pontot kap, a második helyen lévő 150 hűségpontot kap, a harmadik helyen lévő pedig 100-at. Dolgozzunk emberek a Rapid-Funnel-lel, ez egy nagyon jó eszköz, nagyon jó eszköz arra, hogy küldjünk információt, szórólapokat, és meg tudjuk nézni itt a videókat, és nagyon jól tudjuk mérni az eredményeinket is ezzel. Mit gondoltok a Dream Tripsről? Meg tudtok osztani velünk 30 másodperces videó vevővéleményeket, ezért lehet 200 pontot kapni. Hogyha nem szeretsz videót csinálni, akkor küldheted ezt írásban is, csatolj hozzá egy képet magadról, ezzel 100 pontot lehet nyerni, és mindezeket küldjétek el a letsgokukac.dreamtrips.com címre. A mostani nyertesünk Veronika Villanueva New Jerseyből, ő 200 pontot kapott, és megmutatjuk nektek a videót, amit ő felvett magáról. Mégse hallgatjuk, mert nincs hang. No volume? Right now. Right now. Oh, Na most már van hang. okay. We can move on. Okay, our offer with joining for one Az a promóció, hogy $1 lehet hozzánk csatlakozni, az augusztus 31-én véget ér. És augusztus 31-én vége van, tehát még 3 napotok van arra, hogy meghívjátok embereket, meghívjátok a barátaitokat, hogy $1 csatlakozzanak hozzánk. Szeptember 1-től nagy bejelentéseink lesznek a Mark részéről, a cégünk ügyvezetője részéről nagy dolgok fognak történni. Úgyhogy ennek a promóciónak most vége lesz 31-én. Mint tudjátok, ezzel az ajánlattal augusztus 31-ig itt $1 lehet regisztrálni bármilyen tagsági csomaggal. Azok az emberek, akik itt csatlakoznak, kapásból kapnak 500 hűségpontot, és ezeket a pontokat azonnal fel lehet használni a privát foglalási rendszerünkön. Szállodákban, apartmanfoglalásoknál és hajófoglalásoknál lehet használni. 6 hónap tagság után kapunk egy ingyenes hajóutat 2 fő részére, és minden egyes tagságra költött dollár után 3 hűségpontot kapunk, ami $3 ér, és
az $1 benne van a képviselői díj is. És van néhány kiemelt útunk, a Dream Tripünk. Például itt van egy ausztrál Queenslandi út, október 5-től 9-ig, és nagyon itt kaptunk reggelit a második naptól kezdődően. Lesz egy welcome fogadás, lesz snorkeling, lesz egy kirándulás is benne. Itt van egy Nashville-i út, ez 3 éjszaka, 4 nap. Lesz Bulgáriában is egy Szofiai út, ami 3 nap, 2 éjszaka, $149. Nagyon jó ár. Zanzibár, ha megnézitek, hogy mi minden van benne erre a 2 hétre, ez 16 nap, 15 éjszaka, ez hihetetlenül jó lesz. És van egy kérdőívünk a családbarát utazásokról. A világ több részén lehet látni, hogy milyen jó útjaink voltak a barátainkkal. Legyetek ott velünk, gyertek el velünk ide Bulgáriába, itt 2 út van egymáshoz kapcsolva. Az első az 3 napos, $359, ez egy all-inclusive ellátásos szálloda. Itt lesz egy kirándulásunk a Szent Anasztázia szigetre, egy ilyen Captain Hook kalózhajóval, és ezután lesz közvetlen utána egy másik út, ez egy 2 éjszakás, 3 napos út, úgyhogy így gyakorlatilag 5 éjszaka van együtt. Ez olyan, mint egy mega Dream Trip. Ugyanabban a szállodában lesz ugyanúgy all-inclusive ellátásra, $259. És lesz egy másik fajta Dream Trip, amelyben szintén benne van tréning. Ez Dubajban lesz szeptember 25 és 28-a között. Ezek a Discover utakban ugye tréning is van. Ez a Queen Elizabeth 2 hajón lesz ez az út. Itt van a Santorini út, október 25 és 28 között. És lesz ehhez kapcsolódóan egy athéni út is. Ez $729 fejenként. A következő út az Wroclaw, Lengyelország, ez 2 éjszaka, 3 nap. Itt is lesz egy welcome fogadás, lesz benne egy napos, 1 órás városnézés fűtött elektromos autókba. Ez $259 fog kerülni. Ez fantasztikus. Van 3 olyan Dream Tripünk, amely a karácsonyi vásárokról szól. Az egyik az Prágában lesz, december 8 és 10 között, a következő az Wroclawban van, az december 15-től 17-ig, és az utolsó pedig Berlinben lesz, december 25-től 26-ig. Úgyhogy itt a karácsonyi időszakot lehet a berlini Dream Tripen tölteni. És ezeket az utakat megtaláljátok a back office-ban. Itt van a barátom, a felső vezetőm, akit szeretnék nektek bemutatni, ez egy nagyon jó barátom. Ő több mint 20 éves tapasztalattal rendelkezik ebben az iparágban, és több mint $1 millió keresett már. És tudom, hogy nagyon sietünk, mert van még nagyon fontos dolog, amiről beszélnünk kell ma, úgyhogy adok nektek lehetőséget arra, hogy beszélj. Sziasztok! Hogy vagytok? Nagyon remélem, hogy izgatottak vagytok ti is, mert hihetetlen vendégünk lesz, akit mindjárt bemutatunk nektek. És hogyha
izgatottak vagytok, akkor írjátok be azt, hogy 888 a chatbe, kérlek. Ne csak a hostoknak és a panelistáknak, hanem mindenkinek. Köszönöm szépen. Let me see those eights. Let me see those eights. Excellent, excellent. Okay, so we got a couple of like legends of our industry. Van két legenda itt az iparágunkból. Well, I want to introduce Johnny. So Johnny, are you Szeretném nektek Johnnyt bemutatni. Itt vagy velünk? What's up, brother? I am here. I'm definitely here. Itt vagyok, barátom. Okay. So before I bring you in, I'm gonna ask you some questions. Okay. Let me just bring up a couple of slides just so everybody understands who Johnny is. Csak hogy mindenki értse, hogy ki Johnny, mert nagyon sok új ember van itt most a hívásban, és nem biztos, hogy tudjátok rendesen, hogy ő kicsoda. És szeretném, hogyha pontosan tisztában lennétek azzal, hogy ő mekkora legenda. Johnny egy hihetetlen ember, és a mi iparágunkban elképesztő dolgokat csinált már. Volt szerencsém sokat utazni vele, egy csomó VIP sátorban voltunk már együtt, és jártuk körbe a világot, ez nagyon jó volt. Ő egy multimilliómos, egy bestseller könyvíró. Ő egy nagyon sikeres előadó és life coach, TV-ben szereplő ember, és mentorált olyan embereket, akik több mint $20 millió kerestek network marketingben, hollywoodi celebeket mentorált már, és nemrég csatlakozott hozzánk a Dream Trips International-ben. Johnny, ő egy mestere annak, hogy hogyan kell network marketinget csinálni, és mint látjátok, egy rengeteg híres emberrel találkozott már. T.D. Jakes, Cuba Gooding Jr. is ott van közöttük. Richard Branson, és ott van a csodálatos felesége, Crystal. Steve Harvey műsorában többször szerepelt, és Les Brown mentorálta. Csak egy kóstoló nektek abból, ez csak egy kis kóstoló abból, hogy micsoda sikereket ért el. Nagyon örülök, hogy itt vagy velünk, Johnny. Köszönöm szépen, Sós, ezt a fantasztikus bemutatást. Volna 3 kérdésem számodra. Engedd meg, hogy bedobjam ezeket a kérdéseket neked rögtön. Az első, amit elsősorban mindenki tudni akar, hogy miért jöttél vissza a Dream Trips-hez? Miért jöttél vissza a Dream Trips-hez? Ugye neked nem volt erre pénzügyileg szükséged. Biztos nagyon jó életed volt eddig a strandon. Dream Trips egy olyan dolog, amit én segítettem felépíteni. Én vagyok az egyik óriási oka annak, hogy a Dream Trips egy globális márka lett, mivel segítettem megszületni valamit, nagyon nehéz ott lenni valaminek a kezdeténél, és utána elfeledkezni róla. Ez egy nagyon nehéz átmenet volt, amikor eldöntöttem, amikor világossá vált számomra, hogy az előző cég
ami túl árusította a Dream Trips-et. Ugye ez 4 évvel ezelőtt volt. Az, hogy a termék az otthagyta a szívemet, az nem lenne igaz. Én úgy használom a Dream Trips nevet, mint ahogy a Kleenexet használják a zsebkendő helyett, generikus brand lett ugye belőle. A Dream Trips az bennem van. Különbség van a között, amikor mi csatlakozunk a Dream Tripshez, és egészen más az, amikor a Dream Trips jön hozzám. A Dream Trips az egyszerűen nekem való. Hogyha egoista nézetből akarom nézni a dolgot, akkor azt mondom, hogy nekem volt erre szükségem, ez táplál engem. Fel tudok építeni embereket arra, hogy jó vállalkozók legyenek. Én fantasztikus sikereket értem el, de valamit észrevettem. Hogyha nem vagyok része valaminek, ami nem engedi meg számomra azt, hogy én építsek embereket, akkor az én képességem arra, hogy segítsek, az egyszerűen csökkenni fog. Nekem szükségem van valamire, ami a muníciót ad nekem ahhoz, hogy felépítsek embereket. Tehát, hogyha engem nem érdekel az, hogy lefogyjak, de valami fogyókúrás terméket kell árulnom, akkor az nem jó. De én egy egész más Johnny vagyok, amikor segíthetek embereknek fejlődni. Menjünk tovább a következő kérdésre. Hogy érzed, hogy mi a DTI víziója? Would probably go off. Yeah, but just maybe sort of share your personal vision and the vision for the wider team. Szeretném, hogyha megosztanád a te személyes víziódat In the future. a céggel kapcsolatban a jövőben. I have met babies that we call Dream Trip babies. Én találkoztam olyan babákkal, akiket mi Dream Trip babáknak nevezünk. Ezek olyan babák, akik egy Dream Tripen fogantak, vagy lehet, hogy egy Dream Tripen találkoztak a szülők, és aztán később született egy gyerek. De tudom, hogy ezek a házasságok azért jöttek létre, mert van a Dream Trips. És most látom életemben először azt, hogy ezek a babák tovább lépnek, és néhány ilyen baba már elég idős lesz ahhoz, hogy elkezdjen Dream Tripet építeni. Ez egy örökség, és az örökség hajtja. És ezek a gyerekek már elég idősek ahhoz, vagy közel vannak hozzá, hogy a világ minden táján képviseljenek minket. Ugye itt a duplikációról van szó. Gyakorlatilag a generációs elégedettséget hozzuk létre. Amikor a régi Dream Trips cég tönkrement, akkor ugye volt egy óriási luk mindannyiunknál. Értem, mit mondasz, és értem a víziódat. És mi a missziód? Mi a misszió a DTI-ban? Hova akarod ezt vinni? A lényeg számomra az, hogy fenntartsuk ezt a dolgot, hogy több generációs családok lehessenek. De lehet, hogy ez nem az, amit egy vállalkozó hallani akar, de egy vállalkozónak meg kell hallgatni azt, hogy ez egy örökség, mert ugye vállalkozóként a legnagyobb gondunk az az, hogy itt lesz-e ez a cég még jövőre. Megfelelő döntéseket kell hoznunk ahhoz, hogy fenntartsuk ezeket az álmokat. Márk és Temi annyira nyitottak és annyira éhesek arra, hogy építsük ezt a kultúrát együtt.
Ez egy családi vállalkozás kell legyen, tehát amikor mi már nem leszünk itt, akkor a mi gyerekeink gyerekei is kell, hogy építsék tovább ezt a céget. Nagyon sok ember van ebben az üzletben, aki csatlakozott egy hónapja, vagy pár hónapja, egy éve, és lehet, hogy nem úgy ment nekik még eddig a dolog, mint ahogy ők azt gondolták. Kérlek, beszélj arról, hogy mi az, amit most kell csinálni, hogy kell újra startolni. Az első dolog az, hogy a tűzhöz közel kell maradni. Légy a termék terméke. Hogyha azt kérdezed tőlem, hogy Johnny, mik azok az arany köpések, a 6 hónapja csatlakoztam, érzem hogy tudom átörölni az elmúlt 6 hónapot, és azt mondani, hogy ez az első napom. Akkor egyszerűen mondd azt, hogy ez az első napom, és 1 év múlva is itt leszek. És nem fogjátok elhinni, de holnap azt fogom mondani, hogy holnap van a második napom a Dream Trips-be. És ez egy olyan kijelentés, ami fenntartja benned az előre mozgást. A második dolog, hogyha a termék akarsz lenni, és ez ugyanolyan fontos, mint egy masszív sikertörténet a cégnél. Akkor megkérdezik tőlem, hogy melyik dreamtripet foglaljam be, akkor azt mondom neki, hogy tök mindegy. Megkérdezik, hogy hány napos legyen, azt mondom, hogy mindegy. És mindegy, hogy mikor foglalod le, lehet, hogy az időben legmesszebbit foglalod le, de ami történik, amikor te ezt lefoglalod az utat, onnantól kezdve már van személyes élményed. Tudjátok, hány embernek segítettem 6-8 hónap alatt fölépíteni a céget? És ugye elkezdenek az emberek arról dicsekedni, hogy mi az, ami fog jönni, ahogy befoglaltak egy utat. És utána, ha már elmentek az útra, akkor arról kezdenek dicsekedni, hogy ez milyen jó volt. És amikor hazajössz, akkor onnantól kezdve elkezdesz megint egy csomó embert behozni a cégbe. Nem csak bebukkolsz egy utat, hanem addig is arról mesélsz, hogy te ezt már lefoglaltad, majd amikor hazajössz, akkor arról beszélsz, hogy milyen jó volt. És ugye aki látja, hogy ott voltál azon az úton, az készen áll arra, hogy csatlakozzon a te organizációdhoz. Azért, mert te terméke vagy. Nem kell Dream Trip-re menned ma, ahhoz, hogy a terméke legyél. Egyszerűen foglalj le egy utat, és utána mesélj arról az útról, egészen addig, amíg el nem mész, és akkor, amikor ott vagy, akkor dicsekedj azzal, hogy ott vagy, és akkor visszajössz, akkor is mesélj arról, hogy milyen volt, és ez a muníciód ahhoz, hogy a jövődet tudd építeni. Tehát ez az én játékom. Igen, ez az, ahogy te építettél, ebben biztos vagyok. Sok évvel ezelőtt megtapasztaltam. Te tudod, miről fogok beszélni? És van egy swing the back, ami valami olyasmit jelent, hogy lendülj át a háton. Azt akartam, hogy az emberek megértsék, ez nem arról szól a dolog, hogy mennyire jól képzelt, vagy mindegy, hogy mennyire vagy jó előadó. Ez engem meg is sért, hogyha azt mondják, hogy nagyon jó előadó vagyok. Az emberek a normális Johnnyt akarják látni. Ja, bocsánat, az ütőt meglendíted. Senkinek nem mondtam azt, hogy üsse meg a labdát. Még azt sem mondtam, hogy várjanak a labdára, csak egyszerűen azt mondom, hogy lendítse meg az ütőt. Mert ezzel megmutatod az embereknek. Azt mondjuk, hogy Johnny, én egy félre várok.
Tehát, hogy a férj az nem fog besétálni az ajtódon, hanem ki kell menned egy olyan környezetbe, ahol látnak téged, ahol csodálnak téged. Ez olyan, mint hogyha te meglendítenéd az ütőt. És az nem jó az, hogyha otthon ülsz, és abban reménykedsz, hogy majd nőni fog a szervezeted. Egy olyan atmoszférát kell teremtened, ahol az emberek meglendítik az ütőt. Mit jelent a meglendítés? Megnéztek az emberek egy teljes prezentációt, egy teljes videót, mindegy, hogy 3 perces vagy 30 perces, ez egy megmutatod nekik azt, hogy ők is lehetnek Dream Trip tagok. Ezzel segíted azt, hogy az egész planétán elterjesszük ezt a koncepciót. Hogyha engem érdekel az, hogy te mit szólsz ahhoz, amit én mutatok neked, az, hogy meglendíted az ütőt, az nem arról szól, hogy mennyire vagy menő, vagy mennyire csinálod ezt tökéletesen. Ez egyszerűen arról szól, hogy te megmutatod azt, hogy mi az, amit szeretsz, és ha te szereted a Dream Tripet, szereted a lehetőséget, és szereted azt, ahol vagyunk most, akkor már megcsináltuk. Szeresd eléggé ahhoz, hogy napi 2-szer megmutasd. Lendítsd meg az ütőt naponta 2-szer. Hogyha meglendíted az ütőt, akkor szereted azt, amiről beszélsz. Ne értékesíts, hanem egyszerűen csak hozd meg. Csak lendítsd meg az ütőt. Te nem mondhatod a rossz embert a megfelelő embernek. Megkérdezik, hogy mit kell csinálni. Egyszerűen azt mondom nekik, hogy folyamatosan lendítsd meg az ütőt. Soha nem találkoztam még olyan emberrel, aki soha nem hagyta abba a meglendítést, és nem találta el a labdát. Volt, aki elégszer lendítette meg az ütőt, és csatlakoztak hozzá a csapatához. Nyilván megérte neki lendíteni az ütőt, mivel milliókat keresett vele. És soha nem tudod, hogy mikor jön a következő sus. És nem tudod, hogy mikor jön a következő bárki a csapatodba, de amit tudsz, az az, hogy mindig tudod lendíteni az ütőt. És ennyi a lényege. Ez fantasztikus volt, Johnny, köszönöm szépen. És még azt kell hallanom tőled, hogy azt mondod azt, hogy increase, ami azt jelenti, hogy növekedés. Mikor várhatjuk tőled azt, hogy Európába jössz? Ez egy susos kérdés volt most. Ez sus, amikor meglendíti az ütőt. Most éppen lendítette egyet. Tanítható vagyok, barátom. Tehát, hogyha nem látlak titeket az év végéig valamikor, akkor nagyon csalódott leszek. Mindenki, akkor figyeljetek ide. Kérlek szépen, Johnny-nak írjatok a chatbe, hogy értékelitek őt, és írjuk be most a heteseket. Mi a kedvenc számod, legyen a 7-es, írjátok be a 7-eseket. Köszönöm szépen, emberek! Azért vagyok itt, hogy szolgáljak, építsek, és nem a konkurenciát vagyok, hanem a testvéred vagyok itt a Dream Trips-ben. És az ár az együtt növekszik, és a csónakok azok együtt fognak fölemelkedni. Van egy másik legenda, Martin Rolf. Itt vagy? Igen, itt vagyok. How the devil are you, sir? Well, Hogy vagy, barátom? Fenomenális napom volt ma, Sus. Egészen addig, amíg Johnnyt be nem hívtad előtte. Csináltam valamit, amivel mérgesítettelek, hogy csak Johnny után jöhetek? Most ezek után mit mondjak? Most of you know Blue A legtöbben tudjátok, hogy ma Blue Diamond Martin Wolf, ő volt az első vezetője a Dream Tipsnek, aki megértette a víziót.
Nagyon szerencsés voltam, hogy vele is beutazhattam a világot, és lehettem vele különböző rendezvényeken. Körülbelül 10 évvel ezelőtt volt egy teljesen hihetetlen történetünk. Ő volt az egyik legkedvesebb ember, akivel valaha találkoztam. Ő abszolút ismeri ezt az iparágat kívülről belülről. És bármit is mondjál, Martin, a mai nap folyamán, nyilván nem mondhatsz el mindent, de azt azért mondd el, hogy mennyire vagy izgatott amiatt, ami most fog jönni szeptembertől, és nyilván a titoktartásid miatt nem beszélhetsz erről, de óriási dolgok fognak történni. Először is nagyon köszönöm, hogy itt lehetek, és nagyon örülök, hogy töltetek veletek egy kis időt, és nagyon jó volt veled találkozni a Dominikai Köztársaságban, és néhány sört inni veled. Ami miatt én nagyon izgatott vagyok, tehát, hogy amerre tartunk most, egy olyan helyre megyünk ebben az iparágban, egy olyan pozíciót foglalunk el az iparágban, amit senki más nem foglalt még el pillanatnyilag. Az a táj a network marketingben, ami most van. Egy csomó minden területet ugye már befoglalt. Van egy cég, aki itt épít, aki ott, és úgy tűnik, hogy az egész táj, a network marketing táj, az tele van. És ez gyakorlatilag egy városkép, tele épületekkel. És amiben mi most belebotlottunk, pontosabban megtaláltunk egy olyan foltot találtunk, ahol van zöld, dús fű, van nagyon tápanyagban gazdag földben, és én szerintem még senki nem sétált át ezen a darab földön. De a tény, hogy a miénk ez a terület, amin építkezhetünk, anélkül, hogy elhagynánk azt, amit most pillanatnyilag csinálunk, tehát a cégnek a lényegét elhagynánk. Mi ugye mesterei vagyunk a Dream Tripsnek. Azt azért tudjuk, mert ugye egy csomóan próbálnak minket lemásolni. Johnny erről beszélt a múltkor, tehát megpróbálják lemásolni azt, amit mi csinálunk. Tehát mi legalább egy lépéssel előrébb vagyunk, mint a nyájnak a többi része. Most, ahova mi most megyünk, és szeptember 1-én fogunk érkezni erre a területre, és a tény, hogy mi ezen a területen vagyunk, amire még csak rá se jött, hogy létezik, így 3-4-5 lépéssel mindenki más előtt vagyunk. Úgyhogy azok az emberek, akik eddig lemásoltak minket, azok ugye senki nem fog tudni behozni minket, mert hónapokkal előttünk leszünk. Tehát senki másnak nem lesz ez, ami nekünk van. Mindenki más, aki az MLM területén utazást is csinálnak, azok árulnak általában táplálékkiegészítőket vagy kozmetikumokat. És vannak ott így nagyon jó vezetők, tehát hogy nem lenézni akarom őket, de ők egyszerűen csak nem a versenytársaink, mert ők egész egyszerűen nem lettek a versenytársaink. Tehát mi most ki tudunk használni valamit, ami egy olyan területen, ami már eleve a miénk, de ezt még tovább fejlesztjük, ez hihetetlenül izgalmas. 18 hónapja készül. Ez az ötlet, ez nem feltétlenül 18 hónappal ezelőtt született, csak úgy, ahogy.
de kellett a megfelelő idő és a megfelelő emberek, hogy ahhoz, hogy ez összeálljon, és ez a legizgalmasabb számomra. Nem feltétlenül az, amit csinálunk, hanem az, akikkel csináljuk ezt. A Dream Trips az fenomenális önmagában is, de ugye egy Dream Trip az nyilván nem akkor jó, hogyha egyedül vagy ott, hanem azért jó egy Dream Trip, mert olyan emberek vannak ott, akik tele vannak energiával, és ez az, amitől olyan speciális és egyedülálló egy Dream Trip. Amit mi most csinálunk, az nem nagy, az hatalmas, és ez nem túlzás. Ez egy hatalmas dolog, amit most csinálunk. Ez egy olyan valami, amit senki más nem csinál. Tehát tele vagy energiával, amikor egy Dream Tripen vagy. But we ended up partaking. Martin a legfiatalabb a Dream Tripperek közül, és elvittük őt egy pár partira, és tele voltunk energiával ezeken az utakon. Évekkel ezelőtt hallottam egy beszédedet, amikor arról beszéltél az álomról, a küzdelmekről és az árról, amit ezért fizetni kell. És vannak emberek, akik ugye nem hajlandóak kifizetni az árat a sikerért. Évekkel ezelőtt neked is volt, te is voltál fent meg lent, mint mindannyian. Az út az nyilván sok fent és lenttel van tele. Először is szeretném mondani, hogy az út az olyan kell legyen, hogy kell legyen fent és lent. És az útnak gyakorlatilag szembesítenie kell téged saját magaddal, és meg kell kérdőjelezned saját magadat. Hogyha az út megéri, akkor te meg fogod kérdőjelezni saját magadat, és meg fogsz kérdőjelezni más dolgokat is, de főleg magadat. És hogyha megérted azt, hogy ez az útnak a természete, akkor ez nem fogja könnyebbé tenni az utat. Egy kicsit csak. Sokunknak van rövidtávú memóriája. És van a szemünk, ami mindenfelé néz, ez olyan, mint a kutya, amikor lát egy mókust, és így kapkodja a szemét ide-oda. Tehát, hogy nem tudunk fókuszálni egy dologra túl sokáig, anélkül, hogy elterelnék a figyelmünket, de ez az útnak a sajátossága. Amikor én csinálom ezt az üzletet, én úgy nézek erre az útra, hogy ez egy kemény személyiségfejlesztő program. De egy másik szinten, ha nézzük, ez egy lehetőség, ez egy gyakorlat arra, hogy a saját magam legjobb formáját hozzam. Természetesen van egy cél, van egy kimenetel, amire vágyom. Ez lehet, ez egy rang, pénzügyi, egy tagok száma, vagy ahány Dream Tripre el akarsz menni. Ez mindegy, hogy mi a kimenetel. A lényeg az, hogy tud vizualizálni azt a kimenetelt, amit szeretnél. De az érdekes dolog az, hogy a kimenetel az ugye nagyon fontos, de a folyamat még fontosabb. Nekem az egész arról szól, hogy én a saját magam legjobb formáját hozzam. Johnny azt mondta a beszédében, hogy nekem szükségem van erre a Johnnyra. Ami azt jelenti, hogy neki kell egy olyan lehetőség, nem üzlet, hanem egy olyan lehetőség kellett neki,
ahol tud másoknak segíteni abban, hogy fejlődjenek. Ez az ő életében van szükség arra, hogy ilyen legyen ez a Johnny, akit ő lát. És én, Martin Wolf, ö, szükségem van Johnnyra, hogy Johnny legyen. Johnny és én nagyon sokat beszélgettünk már, mielőtt ő úgy döntött, hogy velünk tart. De az egyik dolog, amiről beszéltünk, azt mondtam neki, hogy Johnny, remélem, hogy te itt leszel velünk, mert hogy ez fog engem aktiválni. Nekem kell egy Johnny Wimbry, hogy Martin Ruoffot, hogy abba a sebességbe kapcsoljon, ami kell, amire nekem van szüksége, mint Martin Ruoff. De ahhoz, hogy én Martin Ruoff lehessek, nekem kellett egy Johnny. És klassz dolog benne az, hogy amikor beszéltünk a Dream Tripről, ugye itt ez az emberekről szól, ez az érzésekről. Azok a dolgok, amiket tudunk együtt csinálni, az emberek teszik izgalmassá, és teszik, és az emberektől éri meg ezt az utat megcsinálni. Azért, mert itt ugye azon dolgozunk, hogy a saját magunk legjobb verzióját kihozzuk magunkból. Persze engem is el tud terelni a figyelmemet az, hogy bármi, ami itt van, a család, van egy 3,5 éves gyerekem, aki bármelyik pillanatban besétálhat ezen az ajtón, és szétkaphatja itt a szobát. Nekem szükségem van arra, hogy saját magam legjobb verziójává váljak. És kell valaki, akihez szaladhatok, akit kergethetek, és segíthetek másoknak, tehát segíthetek vezetni embereket. Ez az a küzdelem, ami mindenképpen megéri. És ez a beszéd, amit elmondtam, ez nem arról szól, hogy mi lesz majd az eredmény, hogy egy nagy rangot érjek el, vagy pénzt keressek, hanem itt az út folyamán kapott díjak azok, amik miatt megéri. És utána van ugye a végső díj, amit meg fogsz nyerni, de így az út annyira megéri, tehát, hogy nem csak az $1 millió fődíj az, ami megéri, hanem az addig kapott kisdíjak is. Én annyira izgatott vagyok, annyira lángban égek, alig várom, hogy Márk elmondja mindenkinek, hogy miről van szó. Martin, köszönöm szépen. Mindig nagyon jó, hogyha itt vagy. Szeretnék valamit még hozzámondani, amikor ugye a Martin beszélt a díjakról, amiket útközben kapunk. A mi Dream Tripsünk, hogy elmehetsz Dream Tripekre, ahányszor akarsz, akár havonta, vagy a legtöbb más cégnél ugye ez az ajándék azért, hogy te teljesítettél. Van a másik díj az, hogy milyen emberré tudsz válni, egy jobb előadó leszel. Természetesen a pénz, tehát itt annyi pénzt lehet csinálni, hogy sokkal többet nem kell ezen gondolkodni. A mentorom Péter évekkel ezelőtt megtanította nekem, hogy ne a pénzen gondolkozzál. Annyi minden díj van a útközben a Dream Trips International-nél, és ahogy Johnny mondta, újra kell indulnunk, most van az első nap. Második dolog, hogy lendítsd meg minden nap az ütőt, legyél konzisztens, kell legyen egy álmod, hogy hova akarsz eljutni, hogy milyen életet akarsz majd élni,
akarsz segíteni esetleg a templomodnak, vagy új házat akarsz építeni, mindegy, csak legyenek álmaid, legyen egy víziód, hogy merre akarsz menni, és kell legyen egy célod, ahová el akarsz jutni. Nagyon boldog vagyok, hogy Johnny itt van velünk. Azzal, hogy Johnny itt van, az mindenkit fel fog emelni. Mi Johnnyval együtt akarunk szaladni. Köszönöm szépen, Johnny, hogy itt voltál. Csak tegnap üzentem neki, és köszönöm, hogy ilyen gyorsan reagált. Martin is nagyon gyorsan tudott becsatlakozni. Hogyha élveztétek ezt a mai hívást, akkor írjátok be azt, hogy 888 a chatbe. Néhány nap múlva, szeptember 8-án megyünk Bulgáriába, az egyéves születésnapi útra Európában, úgyhogy ez fantasztikus lesz. Körülbelül 80 ember befoglalta már ezt az utat. Nagyon speciális út lesz. Egy csomó jó programunk lesz. Lesz egy white party, egy fehér party, bocsánat, fehér ruhás party. Úgyhogy hozzatok fehér ruhákat mindenképpen. És ezen a héten a csütörtöki Global Connect híváson, ami 11 órakor van, Angliában 12-kor, Magyarországon, ott fogunk felfedni egy csomó információt. Hogyha tudjátok, kérlek, maradjatok fönt erre a hívásra. Ezzel szeretném nektek megköszönni. Ezt a hívást ugye minden héten csináljuk, jövő héten is lesz, minden hétfőn. Köszönöm szépen, és nem sokára találkozunk. Köszönöm szépen a fordítóknak, és nem sokára találkozunk. Sziasztok!